Hoztál nekünk egy nagyszerű fürdőszoba projektet, beszéljünk kicsit erről, kinek tervezted, kinek készült? Gödöllőn élő házaspárnak készül. A lányoknak csináltak egy kis lakást. Mitől lesz jó vagy funkcionális egy fürdőszoba? Hát gondolom az elrendezéstől, és hogy kényelmileg jól lehessen használni a benne lévő szanitereket. Látjuk, hogy nem egy nagy helységről van szó. És ráadásul tetőtér. Úgyhogy ugye itt a tetőtér fedessége befolyásolt volt, hogy mit hova tesz az ember, illetve sarokkádat szerettek volna. Amikor prezentálsz egy projektet, akkor azt milyen eszközökkel teszed? Falnézetekkel, renderekkel, talán az egész programot oda viszed az ügyfélnek, és megmutatod, hogy így fog kinézni? Igen, az egész programot oda viszem igazából, mert az jó, hogy ott helyileg gyorsan változtatunk. Most alakul már a honlapom, mikorita.hu, illetve hát a Facebookon vagyok még fenn, Amarilla Design néven.